A 19. század hajnalán Londonban egy mélyferi pincében állította össze a kor egyik leghíresebb tudósa, Humphrey Davy, azt a szerkezetet, amely egészen rendkívüli elektromos készülék volt. A 4 méter széles és 2-szer olyan hosszú helyen fémdarabokat és bűzölgő savat halmozott egymásra, hogy minden korábbinál több villamos energiát nyerhessen ki belőle. Ilyen mennyiségről még csak nem is álmodott addig senki. Valójában ez volt a legnagyobb elem, amelyet addig látott a világ. És ennek segítségével Davy egy új korszakot nyitott meg az emberiség előtt is. A nagy pillanat a Királyi Tudományos Intézet a Royal Institute falai között tartott előadáson jött el, amelyen 100 számra ott nyüzsgött London lakossága is. A tömeg izgatottan várta az elektromosság új és bámulatos csodáit. Tény, hogy ezen az estén egészen egyedi dolgok tárultak a szemük elé, és arra, amit itt láttak, életük végéig emlékeztek is. Humphrey Davy 2 egyszerű szénrúd segítségével hamarosan bemutatta, milyen hatalmas erők is rejlenek a villamosságban. Az elektromosság a természet egyik leginkább lenyűgöző jelensége, és ennek is a leglátványosabb megnyilvánulási formája a villám. Tartsanak velünk, és tudják meg, miként próbálta az ember igába fogni ezt a hatalmas természeti erőt, és hogyan vált végül ennek az urává. Történetünk 300 évre nyúlik vissza, és meg annyi rendkívüli kísérletről és merészen gondolkodó tudósról szól. Több 10 000 voltos feszültség haladt keresztül a testén, és folyt át a lámpába, melyet a kezében tartott. Szinte vakmerő kalandorok voltak ők, akik az elektromosságot igába fogva hozták el a fényt a városokba, és teremtették meg a távközlés alapjait, levegőn és óceánokon át. Megalapozták az ipari forradalmat és a digitális világ korán is. Ebben a műsorban az első olyan tudósokról lesz szó, akik megpróbálták feltárni az elektromosság rejtélyeit. Olyannak látták, mintha élőlény volna, és szokatlan, különös eszközöket alkottak meg, amelyekkel nem csak áramot tudtak fejleszteni, de még a villámot is megszelídítették. Ők voltak azok az emberek, akik megvetették a mai modern világ alapjait. Minden egy apró szikrából pattant ki. Képzeljük el, milyen volna a mai világunk elektromosság nélkül. Sötét, hideg és kihalt lenne. Sok tekintetben olyan volna minden akár a 18. század hajnalán, abban a korban, amikor történetünk kezdődik. Ez a londoni Királyi Tudományos Társaság, a Royal Society székháza. Az 1700-as évek elején, miután sokáig szinte megszállottként dolgozott, Isaac Newton végre átvehette az irányítását, de csak ősi ellensége Robert Hooke halálát követően. Newton saját embereit rakta a társaság fontos tisztségeibe. A demonstrációk, tehát a bemutatók irányítója a 35 éves Francis Hauksbee lett. A társaság 1705-ös üléseinek jegyzőkönyveiből is kitűnik, hogy Hauksbee mennyire elszántan igyekezett személyesen is meghatározó tényezővé válni. És annak érdekében, hogy lenyűgözze főnökeit, egyre látványosabb kísérletekbe fogott. Novemberben mutatta be ezt a szerkezetet, egy forgatható üveggömböt. Hauksbee egy új szerkezet a légszivattyú segítségével képes volt kipumpálni a gömb belsejéből a levegőt. Hauksbee gépének volt egy fogantyúja is, amivel megforgathatta a gömböt. Majd egyenként eloltották a teremben lévő gyertyákat. Hauksbee ekkor a gömbhöz érintette a kezét. És a jelenlévők ekkor igazi csodának lehettek szemtanúi.
Az üveggömb belsejében ekkor valami egészen különös, földön túli fény kezdett felsejleni, amely Hawksby keze körül táncolt. Efféle fény soha senki nem látott még alattig. Fantasztikus! Ahogy a kékes fény kiemeli a kezemet, amit a gömb mellett tartok. Olyan, mintha egy élőlény volna bent. Talán nehezen értjük meg, miért is volt olyan lenyűgöző számukra ez a kékesen táncoló lidérc fény. De ne felejtsük el, hogy a természeti jelenségeket akkoriban még csak a teremtő keze munkájának látták. Ebben a korszakban mindenki, még Isaac Newton tanai is azt hirdették, hogy Isten állandóan igazgatja a világ folyását, és mindent ő maga rendezel. Következésképpen az emberek a természeti jelenséget is Isten megnyilvánulásainak hitték. Most tehát, amikor egy földi halandó bemerészelt avatkozni Isten keze munkájába, az szinte felfoghatatlan dolognak számított. Hawksby sosem fogta fel kísérletének valódi jelentőségét. Később nem is igen foglalkozott a világító gömbbel, és életének utolsó éveiben további látványos kísérleteket készített elő Newtonnak, amelyekkel a tudós az elméleteit igazolhatta. Maga sem tudta még, hogy önkéntelenül is, de ő robbantotta ki az elektromosság forradalmát. Hawksby kísérletét megelőzően az elektromosság csupán kuriózumnak, fura jelenségnek számított. Az ókori görögök az elektronnak nevezett borostyán dörzsölésével nyertek ki gyenge elektromosságot. A statikus elektromosságnak a tollakat táncoltató csodás erejét még első Erzsébet királynő is megcsodálta, ám Hawksby gépe immár láthatóvá is tette a villamosságot, és ehhez csak egy kart kellett megtekerni. Még ennél is fontosabb volt azonban, hogy Hawksby találmánya szerencsésen egybeesett egy új, Európa szerte terjedő mozgalom felívelő korszakával, ez pedig nem más volt, mint a felvilágosodás. A mozgalom tagjai racionálisan, észérvekkel próbálták leírni a világot, s nyomukban felvirágoztak a radikális politikusok, az ikonoklaszták és a természetfilozófusok mozgalmai is. A sors grimasza, de Hawksby új gépét nem nagyon fogadta be az új, intellektuális közönség. Helyettük a szemfényvesztők, az utcai sepürágók csaptak le rá, és mivel elbűvölte őket az elektromosság, magukat is elektrikusoknak nevezték. Egy korabeli történet szerint egy díszvacsorán, melyen részt vett egy osztrák gróf is, fellépett egy ilyen elektrikus, aki tollakat helyezett az asztalra, majd egy üvegrudat egy selyemkendővel kezdett el dörzsölni. A vendégek legnagyobb ámulatára ezután a rúd segítségével fel tudta szedni a tollakat az asztalról. Az illető ezután önmagát is feltöltötte árammal, mégpedig a Hawksby-féle gép segítségével. És a vendégekhez érve meg is rázta őket, mellyel igen nagy tetszést aratott. A legnagyobb sikert azonban azzal érte el, amikor ismét feltöltötte önmagát, majd az asztalra helyezett pohárban lévő konyakot a kezéből kipattintott szikrával gyújtotta meg. A szemfényvesztők egyik trükkje a villamos felszentelés volt, mely abból állt, hogy egy ember egy elektromosan szigetelt székbe ült, feje fölé pedig közvetlen közelségbe egy koronát lógattak be. Már most, ha a koronába áramot bocsátottak, akkor a villamos kisülések olyan glóriát alkottak a korona és a fej körül, amely csak a szentek fénykoszorújához volt hasonlatos. Ezért is nevezték mindezt villamos felszentelésnek. Az elektromosság egyre népszerűbb lett Európa szerte, a mutatványok pedig egyre látványosabbak. Egyes mutatványosok, akik valóban érdeklődtek a jelenség iránt, egyre komolyabb kérdéseket tettek fel. Ezek már nem csak arra vonatkoztak, hogy miként lehetnének látványosabbak az előadások, de arra is, hogy miként tartható kordában ez a rendkívüli erő. Néhányan azt is felvetették, hogy az újfajta elektromos tűz talán többre is jó lehet, mint szórakoztatásra. Az új tudomány egyik első nagy áttörésére talán nem is került volna sor, ha valahol nem történik egy szörnyű baleset.
Ez az épület a Charterhouse London központjában, mely csaknem 400 éven keresztül volt az árva gyermekek és a beteg öreg urak menedéke. Az 1720-as években szintén itt lakott egy bizonyos Stephen Gray nevű úr is. Gray Canterburyből származott, és sikeres kelmefestő volt. Gyakran látta, hogy a selyemszövetből villamos szikrák pattannak ki, és ez a jelenség egészen lenyűgözte őt. Egy baleset révén azonban sajnos nyomorékká vált, és nem is dolgozhatott tovább. Ekkor nyílt meg előtte egy új élet lehetősége a Charterhouse-ban, és itt még az elektromosságra vonatkozó kísérleteit is folytathatta. Stephen Gray itt a Charterhouse-ban, és valószínűleg konkrétan itt a nagyteremben készített el egy ilyen fakeretet, amelynek felső keresztrúdjáról 2 selyemfonatokra kötött hintát erősített fel. Graynek volt egy Hawksby gépe is, amellyel statikus elektromosságot tudott fejleszteni. Az összegyűlt nagy közönség előtt Gray a Charterhouse-ban élő egyik árva gyereket kérte meg, hogy feküdjék fel a 2 hintára. Gray néhány vékony aranylemezkét rakott oda. Majd a gép megforgatásával áramot fejlesztett, és egy érintőrúd segítségével feltöltötte a fiút. A vékony aranylemezkék és aranyfüst darabkák felugráltak, ahogy a fiú keze vonzotta őket. Néhány néző állítólag azt is látta, hogy a gyerek ujjaiból szikrák pattantak ki. Ez bizony profi show volt. Stephen Gray gondolatai azonban már előrébb jártak a puszta látványosságnál. Úgy látta, hogy az elektromosság mozogni tud, hiszen a gépből a fiú testén át az új hegyéig hatolt. A selyemkötél azonban megállította az útját. Mindez azt jelentette, hogy ez a rejtélyes elektromos áram képes átáramlani egyes anyagokon és lényeken, másokon pedig megtörik. Gray ezek alapján osztotta fel a világban található anyagokat 2 kategóriára, ezeket pedig szigetelőnek és vezetőnek nevezte el. A szigetelő anyagok magukba zárták az elektromos töltést, és nem engedték tovább. Ilyen volt a selyem, vagy az emberi haj, de az üveg és a gyanta is. A vezetőkben ezzel szemben szabadon folyhatott az áram. A kísérletnél ilyen volt a fiú teste, vagy a fémszilánkok. Napjainkban is ez a megkülönböztetés jelenti a tudomány alapjait. Vegyük például ezeket a villamos távvezetékeket. Az egész rendszer arra az elvre alapul, amelyet Gray fedezett fel csaknem 300 éve. Maguk a sodronyok a vezetők, és a fémből készült oszlopok, valamint a sodrony között elhelyezett üveg és kerámia darabok a szigetelők. Ezek gátolják meg, hogy az áram a vezetékből a tartóoszlopokba, majd pedig a földbe szivárogjon. Ezek pontosan azt a szerepet töltik be, mint ami Gray kísérletében a selyemkötélnek jutott. Akkor az 1720-as években Gray kísérlete ámulatba ejthette ugyan a nézőket, de volt egy kellemetlen hátránya is. Gray hiába próbálkozott, sehogyan sem tudta hosszabb időn át kordában tartani, tárolni az így fejlesztett elektromosságot. Az áram a gépről átszaladt a fiúra, majd gyorsan el is enyészett. A tudomány számára az volt a következő komoly lépés, amikor megtanulták, hogyan lehet tárolni az elektromos áramot, ám erre nem Angliában került sor, hanem odaát az európai kontinensen.
Az elektrikusok a kontinensen is legalább olyan buzgón foglalkoztak a villamossággal, mint angol kollégáik. Az elektromosság kutatások egyik központja itt alakult ki, a hollandiai Leidenben. Egy itteni professzor jutott arra a felfedezésre, melyet ma is sokan a 18. század legjelentősebb tudományos eredményének tartanak. Ez a valami még napjainkban is jelen van szinte minden elektromos készülékben. Ez a tudós Peter van Musschenbroek volt, aki Graytől és Hawksbytól eltérően már maga is tudományos közegből származott. Ismét a sors fintora, hogy a nagy áttörést nem az alapos tudományos kutatás, hanem egy emberi hiba hozta meg a számára. Musschenbroek egyre azt kutatta, hogy a bemutatókra miként tudná valahogy tárolni is a fejlesztett áramot. És szinte ma is hallani, ahogy zakatoltak az agyában a fogaskereket. Úgy vélte, hogyha az elektromosság folyékony valami, mely a vízhez hasonlóan áramolhat, akkor talán tárolni is éppen úgy lehet, akár csak a vizet. Musschenbroek visszatért a laboratóriumába, és megpróbált az áram tárolására használható eszközt alkotni. A képszerű gondolatokat ugyanilyen tett követte. Musschenbroek fogott egy üvegedényt, és némi vizet öntött bele. Ezt követően beledugott egy hosszabb, elektromosan vezető drótot, melynek másik végét egy Hawksby-féle áramfejlesztőhöz kapcsolta. Az edényt ezt követően egy szigetelőlapra helyezte, hogy az meggátolja az áram továbbfolyását. Végül pedig a kar megforgatásával áramot fejlesztett, amelyet egyenesen a tárolóközegnek szánt vízbe igyekezett belevezetni. Az elektromos töltés azonban minden igyekezetének ellenére sem maradt meg az üvegedényben. Egy napon aztán megfeledkezett arról, hogy a szigetelőlapra helyezze az edényt, úgy kezdte el feltölteni azt, hogy még mindig a kezében tartotta. Amikor egyik kezében az edényt fogta, a másikkal megérintette annak a tetejét, olyan erős áramütést kapott, hogy csaknem összeesett tőle. Ezt írja a történtekről. Olyan újfajta, de borzasztó jelenség jött létre a kísérlet révén, amivel senki se próbálkozzék meg. Én magam sikeresen túléltem ezt, és semmi pénzért, még az egész francia királyságért cserébe sem ismételném meg. Ami engem illet, megfogadom a tanácsot, és nem érintem meg az edény tetejét, de így talán ki tudom pattintani a szikrát. Az üvegedényből kipattintott hatalmas erejű elektromosság erősebb energiával bírt, mint bármi, amit addig ismertek. A még inkább meglepő eredmény azonban az volt, hogy az üvegedény órákig, sőt napokig is képes volt tárolni a töltést. Annak a városnak a tiszteletére, ahol Musschenbroek ezt a nagy felfedezést tette, később Leideni palacknak nevezték el ezt a készüléket. Az új szerkezet híre hamarosan az egész világon elterjedt. 1745 után az 1740-es évek második felében világszerte megismerték a Leideni palackot, amely fogalommá vált. Kelet-Ázsiától és Japántól Amerika keleti partjáig, Philadelphiáig mindenki tudta, mi ez. Mondhatnánk, hogy a Leideni palackból lett a világ első globális tudományos újdonsága és sztárja. Mindazonáltal dacára annak, hogy a Leideni palack világhírnévre tett szert a tudományos jelenségek között, még mindig nem tudta senki, hogy voltaképpen hogyan is működik. Adott egy villamosan töltött folyadékot tartalmazó edény, amely erősebb szikrát pattintott ki akkor, ha a villamosságot hagyjuk elszivárogni a földbe. Nem értették, hogy az áramütés miért erősebb akkor, ha a palack mintegy szivárog, és miért nem akkor erősebb, ha a szigetelés révén bent tartjuk az áramot a palackban. A 18. századi villamosságot kutató tudósok ezzel a rejtéllyel szembesültek. Az elektromosság egészen fantasztikus jelenség, és új világcsoda lett. A szikrázó és megrázó áramfolyamot immár tárolni és szállítani is lehetett.
Ám az, hogy maga az elektromosság voltaképpen micsoda, és miért képes ilyen jelenségeket előidézni, nos, ez továbbra is teljes mértékben rejtély maradt. Tíz év sem telt el azonban, és egy egészen váratlan helyről jelentkeztek egy új felfedezéssel. Az áttörést egy olyan férfi hozta meg, aki politikai és filozófiai téren is háborúban állt a londoni elittel. Sőt, ami ennél is meglepőbb, még a brit elektrikusokkal is gyakran tengelyt akasztott. Mindennek a tetejébe egy gyarmati senkiházinak számított, hiszen amerikai volt. Ez a Benjamin Franklint ábrázoló festmény ma is a Royal Society székházában függ Londonban. Franklin az amerikai emancipáció szenvedélyes híve volt, és ugyanilyen szenvedéllyel érdeklődött a természettudományok, különösen az elektromosságtan iránt. Úgy érezte, ennek segítségével szorítható háttérbe a tudatlanság, a hamis ideálok, végső soron pedig az intellektuális elitista gyarmatosítók, a britek is. Mindezt csak színesítette a Franklinben és szövetségeseiben meglévő mély, egalitárius, demokratikus meggyőződés, vagyis azt vallották, hogy az efféle jelenségek és dolgok is mindenki közös javát képezik. Hirdették, hogy mindezt az elit önmagában nem is képes megérteni, de ők maguk annál inkább, hogy ez is olyan, amit az elit nem képes uralni, de mi a tömegek igen. Igazán csak ők lesznek képesek megmagyarázni és leírni a dolgokat, úgy, hogy határozottan lerázzák magukról a mágia és a rejtélyes babonák bilincseit. Franklin eltökélte, hogy racionálisan, észérvekkel fogja megmagyarázni azt a jelenséget, melyet sokan mágikus dolognak tartottak, vagyis a villámlást. Alighanem ez a 18. századi tudomány egyik legfontosabb ábrázolása, melyen ott látjuk a nagy tudóst Benjamin Franklint, amint sárkányt röptet egy vihar kellős közepén. Ezzel igyekszik bebizonyítani, hogy a villámlás is elektromos jelenség. Mindazonáltal tény, hogy noha Franklin erősen kardoskodott ezen kísérlet mellett, ő maga valójában sosem hajtotta végre. Sokkal valószínűbb, hogy a legfontosabb kísérlete egy olyan kísérlet volt, melyet szintén ő javasolt, de Amerika földjén sem ő, sem más nem is végzett el. Egészen másút, pontosan ebben a Párizstól északra fekvő falucskában, Marly-la-Ville-ben került rá sor. A franciák rajongtak Franklinért, nem utolsó sorban elszánt Anglia ellenessége miatt, és eltökélték, hogy ők maguk is elvégzik a leírt kísérleteit, ha nélküle is. Most pontosan azon a helyen járok, ahol ezt a nagy kísérletet végrehajtották. ...1752. májusában Georges-Louis Leclerc, akit Franciaország szerte csak Comte de Buffonként ismertek, valamint egy barátja, Thomas François Delibard, egy 13 méter magas fémoszlopot állítottak fel itt, Delibard falusi háza mellett a kertben. A facövekekkel megtámasztott rúd kétszer olyan magas volt, mint az, amelyik ma áll itt. A magas, vékony fémrúd alját egy üres boros üvegbe állították. Franklin nagy ötlete az volt, hogy ha a hosszú fémrúdba belecsap a villám, akkor a keletkező elektromosságot a boros üvegben lehet majd tárolni, amely itt egyfajta lejdeni palackként működne. Ha ez sikerül, akkor be lehet bizonyítani azt is, hogy micsoda maga a villám. Az amerikai tudós francia követőinek most már csak a zivatart kellett kivárniuk. Május 23-án aztán elszabadult az égi háború. 12 óra 20 perckor hatalmas mennydörgés hallatszott, amikor a villám valóban belecsapott a fémrúd csúcsába. Egy segítőjük a palackhoz szaladt, mire hatalmas szikra pattant ki a fémrúd és az ujja között. Csattanás hallatszott, majd kénes, égett szag érződött a levegőben, ahogy a bőre megpörkölődött. Ez a szikra bizonyította be, hogy a villám is elektromosság. Pontosan az az energia, amelyet már az emberek is fejleszteni tudnak.
Nem hangsúlyozhatjuk eléggé e pillanat fontosságát. Az ember nem csupán a természet erőit fogta igába, de az állítólagos isteni erőnek is a birtokába jutott. És ez már eretnekségnek számított. Franklin kísérlete azért volt olyan fontos, mert bebizonyították, hogy az ivatarokat és a villámokat az elektromosság gerjeszti, és hogy ezt az elektromosságot meg is lehet szelídíteni. Kiderült, hogy a villamosság is csak egy természeti erő, amit igába lehet fogni. Franklin, ez a racionális elme, hamarosan újabb kérdéssel kezdett foglalkozni. Azzal, hogy vajon a leideni palackok miért akkor vetették a legerősebb szikrát, amikor szigetelés nélkül kézben tartották őket, és vajon miért nem enyészett el az áram a semmibe? Mivel üzletemberként is gazdag tapasztalatokkal rendelkezett, Franklin olyasmire jött rá, amire eladdig senki. Arra, hogy akár csak a bankszámlák, az elektromosság is lehet tartalékban. Ő ezt nevezte pozitív töltésnek. Vagy pedig hiányban, azaz negatívumban. Franklin számára a leideni palack is könyvelés technikai problémának tűnt. Ő úgy képzelte, hogy mindennek, minden testnek megvan a saját elektromos hálója vagy légköre. Vagyis, hogy minden test körül áramlik bizonyos természetes mennyiségű elektromosság. Már most, ha ebből túl sok van, azt pozitívként jelöljük, és ha túl kevés, akkor negatívként írjuk le. Mivel a természet rendezett környezet, így a pozitív és negatív töltéseknek állandóan a kiegyenlítődésre kell törekedniük, pontosan úgy, mint az ideális amerikai vállalkozásnak. Franklin véleménye az volt, hogy az elektromosság maga nem más, mint pozitív töltések árama, amely a negatív töltések kioltására törekszik. Úgy vélte, hogy ez a magyarázat meg tudja oldani a leideni palack rejtélyét. Amikor a palackot feltöltik, negatív töltés áramlik a dróton keresztül a palackban lévő vízbe, és ha a palackot szigetelő felületre helyezik, akkor a töltés egy kis része a vízben gyülemlik fel. Azonban, ha a palackot egy ember fogja a kezében, miközben éppen feltöltik, akkor a test a földből áramló pozitív töltést egyenesen a palackba vezeti tovább, pontosan azért, hogy ezek kiolthassák az odabent felgyülemlett negatív töltéseket. A pozitív és negatív töltések egybeolvadását és így a kioltást éppen az üvegfal gátolta meg, mely esetünkben szigetelőként viselkedett. A kioltás helyett a töltések ekképpen a palack falának mindkét oldalán egyre jobban felerősödtek. Amikor az illető a másik kezével megérinti az edény tetején lévő érintkezőt, akkor ezzel zárja az áramkölt, és a palackban felgyülemlő negatív töltést a saját kezével vezeti át a kívül felgyűlt pozitív töltéshez. Ekkor jön létre a kisülés. A nagy mennyiségű töltés hirtelen áramlása okozza az áramütést és a szikra kipattanását is. A leideni palack modern megfelelője ez a berendezés, a kondenzátor. Ma már ez az egyik legelterjedtebb elektromos eszköz. Szinte mindenütt megtalálható, és apró kondenzátorok vannak ennek a számítógépnek az áramköri lapján is. Ezek simítják el a hullámzó elektromos túlfeszültségeket, és így megóvják a modern áramkörökben elhelyezett érzékeny fogyasztókat is. Franklin és a felvilágosodási mozgalom két hatalmas sikert is elkönyvelhetett. Egyrészt megoldotta a leideni palackok rejtélyét, másrészt pedig bebizonyította, hogy a villámlás nem más, mint az elektromosság egyik megjelenési formája. A mozgalmat tápláló újfajta kereskedelmi szellem és az innováció azonban hamarosan egy még újabb és még furcsább rejtélyt vetett fel, mely az elektromossággal volt kapcsolatos. Egy egészen újfajta elektromosságot fedeztek fel. Íme előttünk a La Manche csatorna.
A 17-18. század fordulóján ezeken a vizeken bonyolódott le a világkereskedelem egy igencsak jelentős hányada. A brit birodalom minden szegletéből özönlöttek az áruk London felé. India fűszerei, a Karib-szigetek cukra, Amerika búzatermése, Kína illatos teája, de persze nem csak kereskedelmi cikkek érkeztek. A világ legtávolabbi zugaiból is új meg új növény- és állatfajok érkeztek Londonba, s volt közöttük egy, amely egészen lenyűgözte az elektromosság híveit. Ez az állat az elektromos rája volt, melyről már egész regéket szőttek a halásznépek. Úgy beszélték, hogy csípésével egy felnőtt embert is képes leteríteni. A tudósok azonban a rájacsípést vizsgálva hamarosan rájöttek, hogy az nagyon hasonlít a lejdeni palackok szikrájának ütéséhez. Lehetséges volna vajon, hogy a rája csípése nem más, mint egy áramütés? Eleinte a legtöbb ember csak múló hóbortnak tartotta, hogy a ráják elektromos ütést tudnának okozni. Egyesek úgy vélték, hogy csak nagyon erősen tud harapni, mások pedig azért zárták ki az elektromosságot, mert szikra nélkül szerintük áramütés sincsen. A legtöbb ember azonban ezt is egy új, megmagyarázhatatlan rejtélynek tartotta, magyarázatot pedig csak idővel kaptak mindenre. A brit tudomány egyik legbrilliánsabb koponyájától, egy igazi különctől. Ez az egyetlen valós ábrázolás, ami fennmaradt a szinte betegesen félénk, de kivételes tehetségű Henry Cavendishről. Ez is csak úgy készülhetett el, hogy a művész lerajzolta Cavendishnek a fogason függő kabátját, az arcot pedig az emlékeiből rajzolta utána. Cavendish családja az elképesztően gazdag Devonshire família volt. A Derbyshire-ben fekvő Chatsworth kúria még most is az ő tulajdonukban van. Henry Cavendish azonban hátat fordított a családi gazdagságnak és elismertségnek, s Londonba ment, hogy az olyannyira szeretett Royal Society közelében lehessen, és hogy visszavonultan kedvére űzhesse tudományos kísérleteit. Amikor hírét vette az elektromos rájáknak, azok egészen lenyűgözték őt. Egy barátja írta neki, hogy amikor először érintett meg egy ilyen ráját, egészen biztos volt benne, hogy elektromossággal volt dolga. Csak azt nem értette, hogyan lehetséges ez. Hogy megérthesse, miként is képes egy élőlény elektromosságot fejleszteni, Cavendish úgy döntött, hogy megalkotja a maga mesterséges elektromos rájáját. Íme a tervrajza, amelyen két rájaformájúra alakított lejdeni palack szerepel, melyeket homokkal fednek be. Ha valaki megérintette a homokot, kisülés keletkezett, és az embert csúnya áramütés érte. Ez a modell győzte meg Cavendisht arról, hogy a ráják valóban elektromos áramot termelnek. De még így is ott volt egy gyötrő probléma. Noha a valódi ráják és Cavendish műrájája erős elektromos kisülést produkáltak, az igazi elektromos rája soha nem szikrázott. Cavendisht meghökkentette, hogy az elektromosság miként lehet ugyanolyan jellegű mindkét esetben, ha nem produkál ugyanolyan eredményt. 1773 telét Cavendish a laboratóriumában töltötte, és egyre csak a probléma megoldásán rágódott. Majd a következő tavaszon remek sugallata támadt. Cavendish zseniális megoldása az volt, hogy rámutatott az elektromosság mennyisége és annak erőssége közötti apró eltérésre a két esetnél. A valódi elektromos rája ugyanolyan áramot termelt, ami egyszerűen csak kevésbé volt intenzív. Tudósként ezt tartom a legizgalmasabb pillanatnak, mert ez volt az a gondolat, amelyből két egészen zseniális elképzelés is kifejlődött. Amit Cavendish az elektromosság mennyiségeként emleget, azt ma elektromos töltésnek nevezzük. Amire pedig intenzitásként utal, azt potenciál eltérésként, vagyis elektromos feszültségként említjük. A lejdeni palackok kisülése magas feszültségű, de alacsony töltésű volt. A villamos rája viszont alacsony feszültségű, de magas töltésű áramot bocsátott ki. Mindezeket a jellemzőket később már mérni is lehetett.
Ebben a hatalmas akváriumban a fenék homokja alatt rejtőzik egy marmoráta hal, ami ugyancsak elektromos rája. A szeme éppen, hogy látszik. Két kis dudor a homok alatt. Ez itt egy kifejlett nőstény példány, és most a csali segítségével megpróbálom megmérni az általa kibocsátott villamos áramot. A halat a fémrúdon keresztül az oszcilloszkópra fogom kapcsolni, amely remélhetőleg kijelzi majd a keletkező feszültséget a zsákmány ejtéskor. Akkor hát lássuk. Ejha, már kilengett. Ismét jelzett a műszer. A hal körülbelül 240 voltos feszültséget bocsátott ki, ami megfelel a házi elektromos hálózaténak. Ám a töltés mennyisége csak mindegy a tizede volt a leideni palackokénak. Ha a kezem van ott, akkor szépen megrázott volna, és belegondolni is kemény, hogy milyen élmény volt a 18. századi tudósok számára az, hogy egy állat, egy hal saját maga képes elektromos áramot termelni. Cavendish tehát bebizonyította, hogy a ráják áramot tudnak fejleszteni, de azt nem tudta, hogy ez ugyanolyan elektromosság-e, mint ami az áramfejlesztőkben keletkezik. Vajon a ráják által keltett áram ugyanolyan jellegű elektromosság, mint az, ami az emberi áramfejlesztőkben keletkezik? Vagy lehetséges, hogy létezik mesterségesen keltett villamosság, valamint olyan állati eredetű áram, amely csak az élőlényekben keletkezhet? Erről igen komoly vita alakult ki. Az elkeseredett viták azonban egy új felfedezést eredményeztek. Mégpedig azt, hogy az elektromosság nem csupán egy pillanatnyi szikra vagy áramütés képében létezhet, hanem folyamatosan is áramolhat. Ez, tehát a folyamatos elektromosság volt az, amely végleg megnyitotta előttünk a modernizáció korának kapuját. Az elektromosság történetének soron következő felfedezése azonban abból a tényből fakadt, hogy két olasz tudós között ádáz vita és rivalizálás alakult ki mind személyes, mind szakmai téren. A 18. század vége felé a Bolognai Egyetem a pápai állam közvetlen uralma alá tartozott, ami azt is jelentette, hogy az itteni egyetem komoly eredményeket ért ugyan el, de szemléletmódja erősen konzervatív maradt. Itt mindent a hagyományos keresztény világképre alapoztak, amely szerint Isten a mennyekből igazgatta a földi világot is, de ennek módszerei és részletei rejtve maradtak a földi halandók előtt, mivel nekik nem is szükséges mindezt megérteniük. Elég, ha félik és szolgálják Istent. A Bolognai Egyetem egyik legragyogóbb koponyája az anatómus Luigi Aloisio Galvani volt. Egy közeli város rivális elektromosságkutatója azonban hamarosan odadobta a kesztyűt Galvaninak. Íme Pavia városa, amely alig 230 kilométerre esik Bolognától, de a 18. század végén mégis egy világ választotta el őket politikai értelemben. Pavia az osztrák birodalomhoz tartozott. A liberális eszmék, a radikális politikai áramlatok és az új tudományos szenzáció az elektromosság kutatásának egyik központjává vált. Itt dolgozott Alessandro Volta is. Alessandro Volta nem is különbözhetett volna jobban Galvanitól. A régi lombardiai családból származó Volta fiatal, arrogáns, karizmatikus személyiség, a nők kedvence volt, és lubickolt az ellentmondásos helyzetekben. Galvanitól eltérően nemzetközi nézőközönségnek is bármikor bemutatta látványos kísérleteit. Volta elképzelései mentesek voltak a Galvani ötleteit gúzsba kötő vallási dogmáktól.
Benjamin Franklinhez és az európai felvilágosodottakhoz hasonlóan ő is a racionalitásban hitt, és abban, hogy a tudományos bizonyítékok a görög istenekhez hasonlatosan képesek leteríteni a tudatlanság megtestesüléseit. Ellensége a babona, jövőképe a józanész volt. Mindkét tudós kutatót lenyűgözte az elektromosság, és mindkettő a saját világképébe illeszkedő módszerekkel próbálta megmagyarázni ezt a jelenséget. Galvanit nagyon érdekelte az elektromosság felhasználhatósága az orvosi kezelések során. Éppen itt Bolonyában történt, hogy 1759-ben egy megbénult férfi izmait elektromos árammal próbálták stimulálni, és az egyik beszámoló szerint páratlan látvány volt, ahogy a sziklacsonton elmozdult a fej, és ahogy a karizom ismét behajlította a beteg könyökét. Ezek után pedig mindahány megbénult izom újra képes volt mozogni, és ehhez csupán az árammal való serkentésre volt szükség. Galvani úgy vélte, hogy az ilyen esetek is azt igazolják, hogy az izmokat egyfajta állati elektromosság mozgatja, mely az agyból az idegpályákon keresztül az izmokig áramló folyadék, amelynek energiája az izmokban mozgássá alakul. Galvani egész sor bizarr kísérletet készített elő ennek bizonyítására. Először is egy békát preparált ki. Ahogy ő maga írja, a béka meg van nyúzva, ki van zsigerelve, és csak az alsó végtagjai vannak a testhez kapcsolva, hogy a combi ideg épp maradjon. Ezt a békát majdnem érintetlenül hagytam, de feltártam az idegeket, amelyek a béka combjaiba vezetnek. Galvani ezt követően Hawksbee-féle áramfejlesztővel elektromos töltést generált, amely felgyülem lett, és ezen a rúdon keresztül, majd a hozzáerősített részdróton át a békához érintve annak lábára áramlott. Egy másik drótot a békacomb feletti idegkötekhez érintett. Lássuk, hogy mi történik, ha utánozzuk. A békacombja újra és újra megrándult, amint létrejött az elektromos érintkezés. Pontosan így. Galvani ezt a jelenséget úgy értelmezte, hogy az állat izomzatában még mindig ott bujkált egy furcsa, megfoghatatlan erő, amelyet ő állati elektromosságnak nevezett el. Úgy vélte, hogy ez eltér az elektromosság többi válfajától, és csak az élőlények hordozzák magukban. Volta számára azonban az állati elektromosság a babonák és hiedelmek megtestesítője volt, amely nem kaphatott helyet az észérvekre alapuló felvilágosult tudományos kutatásokban. Volta egészen másként értelmezte a kísérletet, mint maga Galvani. Úgy vélte, hogy egy teljesen új jelenséget sikerült leírni, és szerinte a békacombok nem a bennük rejlő állati elektromosság hatására mozdultak meg, hanem a dróton át beléjük vezetett mesterséges elektromosságtól. A békacomb itt pusztán indikátor, jelzőeszköz volt. Volta szerint a békacombot az áramfejlesztő mozgatta meg. A Bolonyai Egyetemen Galvani felbőszült, amikor tudomást szerzett Volta magyarázatáról. Úgy vélte, hogy Volta átlépte azt a határvonalat, amely az elektromos kísérleteket az isteni birodalomtól választotta el, ez pedig csaknem eretnekségnek számított. Ha valaki képes volt mesterségesen is előállítani az elektromosságot, majd pedig azt állította, hogy ez az erő, ez a megfoghatatlan valami pontosan ugyanaz, mint ami Isten kezében is megvan. Sőt, mi több, Isten egy élőlénybe, akár egy békába vezette át azt. Nos, az ilyen beszéd Galvani szemében istenkáromlásnak számított, mivel úgy vélte, hogy Volta ezzel áttörte az emberi és az isteni birodalmak közötti határt. A hitében megsértett és felháborodott Galvani bejelentette, hogy új kísérletsorozatba kezd, amellyel bebizonyítja, hogy Volta tanai tévesek. Az egyik ilyen kísérlet során vashuzarra függesztette fel a kibelezett békákat, és ekkor valami egészen váratlan jelenség szemtanúja lett.
Ha egy részdrótot kapcsolt ahhoz a vashuzalhoz, amelyről a békák lelógtak, majd a részdrót másik végét az idegpályához érintette, akkor úgy tűnt, hogy külső elektromosság nélkül is mozgásra tudja sarkalni a békacombok izmait. Galvani arra a következtetésre jutott, hogy kell lennie valaminek a békák testében, még a döglött békáiban is, amelyek az állat kimúlását követően még egy ideig termeltek egy bizonyos fajta elektromosságot. Úgy tűnt, hogy ezt a fajta elektromosságot valamilyen módon a fémdrótok szabadítják fel. Galvani a következő hónap során azzal foglalatoskodott, hogy a békák, fémlapok, leideni palackok és áramfejlesztők segítségével izolálni, elkülöníteni tudja ezt az állati elektromosságot. Galvani számára mindez azt igazolta, hogy az elektromosság tényleg magából, a békából származik. A békacomb izmai apró leideni palackok lehettek, amelyek tárolni tudták az elektromos fluidumot, majd egy pillanat alatt le is adták azt. Galvani 1786. október 30-án publikálta az eredményeit egy könyvben, amelynek a De Animali Electritate, vagyis az állati elektromosság címet adta. Galvani annyira biztos volt az eredmények helytállóságában, hogy magának Voltának is küldött egy példányt a könyvből. Volta gyomra azonban továbbra sem vette be Galvani ötletét az állati elektromosságot illetően. Meg volt győződve róla, hogy az elektromosságnak máshonnan kell erednie. De vajon honnan? Az 1790-es években itt, a Paviai Egyetemen és azon belül is pontosan ebben a ma már az ő nevét viselő előadóteremben kezdte meg Volta az újfajta elektromosság utáni kutatásait. Elsősorban azok a fémek keltették fel a gyanúját, amelyekre Galvani a békacombokat aggatta, és amelyekkel előidézte az izommozgásokat. Kíváncsiságát csak tovább fokozta egy különös tény, amelyet maga fedezett fel, nevezetesen az, hogy az eltérő fémeknek mennyire eltérő az ízük. Rájött, hogy ha két eltérő anyagú pénzérmét egymással összefogva a nyelve hegyéhez érinti, majd egy ezüstkanalat érint a két érme tetejéhez, akkor a nyelvével olyasfajta bizsergést érez, amilyen a leideni palackok kisütésekor keletkezik. Volta arra jutott, hogy ízleléssel is érzékelhető az elektromosság, ezt pedig csak az érmék és az ezüstkanál egymástól különböző fémjeinek érintkezése hozhatja létre. Ezzel Galvani elméletével szögesen ellentétes teóriát állított fel. A békacombok nem holmi állati elektromosság miatt mozogtak, hanem a különféle fémek közötti elektromos áramlásra reagáltak. Ám a pénzérmék által fejlesztett elektromosság nagyon gyenge volt. Vajon miként lehetne ezt felerősíteni? Voltának akkor támadt az új ötlete, amikor ismét átrágta magát a kiváló brit tudós Henry Cavendish munkáin. Különösen az elektromos rájákkal végzett híres kísérlet bilincselte le őt. Újra és újra, még aprólékosabban megvizsgálta a ráják testfelépítését, különös figyelmet szentelve a háti részen található sejtszerkezetnek. Azon töprengett, hogy vajon ez az önmagát ismétlő felépítés rejti-e a kulcsot. Lehetséges, hogy ezek a cellaszerű kis kamrák is épp úgy viselkednek, mint az ő érméi és kanala, s hogy mindegyik csak kis mennyiségű elektromosságot fejleszt, és vajon lehet, hogy a hal azért képes olyan erős áramütést leadni, mert rengeteg ilyen cella található a szervezetében? Volta, aki egyre inkább hitt az új teória megalapozottságában, úgy döntött, hogy visszavág Galvaninak, és megépíti az elektromos rája mesterséges laboratóriumi változatát. Neki látott hát, hogy leutánozza a rája szervezetét, de fémek felhasználásával. Ezt úgy vitte véghez, hogy fogott egy rézlemezt, a tetejére pedig egy enyhén savas oldatba mártott vászondarabot tett. A vászonlap tetejére megint egy fémlemez került. Ezzel még csupán Galvani két drótos megoldását utánozta le, azonban Volta továbbment, és megismételte az eljárást.
Volta egy fémlemezekből álló oszlopot épített meg, és ezt a megoldást ma is Volta oszlop néven emlegetik. A rendkívüli felfedezést azonban az jelentette, amire ez a szerkezet képes volt. Mivel Volta saját magán próbálta ki az új eszközt úgy, hogy két drótot erősített az oszlop két végére, majd a drótokat saját nyelvéhez érintette. Így már valóban meg lehetett ízlelni az elektromosságot, amely viszont már sokkal erősebb volt a megszokottnál, ráadásul állandó is volt. Volta így alkotta meg a világon az első elektromos elemet. Ez a szerkezet immár nem mechanikus és elektromos részekből állt, hanem kizárólag elektromos készülék volt. Volta ezzel bebizonyította, hogy a ráját utánzó készülék nagyon is működőképes, és hogy ez az elektromosság, amelyet ő fémes vagy érintkező elektromosságként emlegetett, hogy ez tényleg létezik. Úgy vélte, hogy ezzel az eredménnyel végső csapást tudott mérni Galvanira és annak tudományos elméleteire. Mondhatni, hogy a padlóra küldte. A Volta oszlop működő képessége azt igazolta, hogy igenis reprodukálható az állati elektromosságnak nevezett jelenség, méghozzá úgy, hogy ehhez egyetlen állatot sem használtak fel. Volta szemszögéből úgy tűnt, hogy Galvani végzetesen tévedett, és hogy az állatokban nem rejlik semmilyen sajátos elektromosság. Csupán ez a fajta elektromosság létezik, amelyet a mesterséges oszlop révén is elő lehet állítani. Volta számára az okozta a legnagyobb meglepetést, hogy az elem által fejlesztett áram folyása egyenletes volt. Úgy áradt, mint egy patak vize, és éppen ennek nyomán terjedt el, hogy amiként a patakok és folyók vízhozamát is mérjük, és áramlásnak nevezzük, úgy a Volta oszlop által fejlesztett elektromosságot is áramként emlegetjük. Ma több mint 200 évvel Volta munkássága után immár valójában értjük és tudjuk, hogy mi is az elektromos áram. A fémek anyagának atomjaiban, akár csak minden atom, elektromosan töltött elektronok keringenek az atommag körül. A fémek atomjai azonban egészen egyedi módon a köröttük lévő atomokkal is megosztják elektronjaikat, így azok az egyik atomtól a másikig képesek haladni, avagy száguldani. Ha ezek az elektronok ugyanabban az időpontban ugyanazon irányba mozognak, akkor a folyamat az elektromos töltés áramlásában csúcsosodik ki. Ezt, vagyis az elektronok állandó áramlását nevezzük ma elektromos áramnak. Alig néhány hét telt csak el Volta dolgozatának közzététele után, és a tudósok az elektromosság egészen rendkívüli képességeit kezdték felfedezni. A közönséges vízre gyakorolt hatása egészen váratlan volt, mivel az áram képes volt széttépni a vízmolekulákat, és felbontani azokat az őket alkotó oxigénre és hidrogénre. A folyékony vízből kétféle gáz jött létre, ha áramot bocsátottak bele. Az elektromosság egy új kor eljövetelét vetítette előre. Egy olyan korszakét, ahol az elektromos áram már nem csupán érdekes látványosság volt, hanem rendkívül hasznos energiaforrássá vált. Az állandóan és stabilan áramló elektromosság segítségével immár könnyen szét lehetett választani egymástól a vegyi elemeket, és ezzel egyben a kémiai és fizikai tudományt. A Volta oszlop valóban mindent megváltoztatott. Ez a találmány nemzetközi hírűvé tette a kutatót, és Volta a gazdagok és sikeresek köreibe is bekerült. Páratlan felfedezései tiszteletére az elektromosság egyik alapvető mértékegységét nevezték el róla, ez lett a volt. Tudományos ellenlábasának kevésbé dicsőséges sors jutott osztályrészül. Luigi Aloisio Galvani 1798. december 4-én hunyt el megtörten és szegénységben. Ami engem illet, mégsem az elektromos elem felfedezését tartom a villamosság történetében a legfontosabb mérföldkőnek, hanem azt, ami még csak ezután következett.
Erre az eseményre, amely egy korszak lezárultát és egyben egy új kor hajnalát jelentette, itt a londoni Royal Institute-ben került sor. Ez már Humphrey Davy nevéhez kötődik, aki az elektromos kutatók legújabb nemzedékéhez tartozott. Davy fiatal és magabiztos kutató volt, akit egészen lenyűgöztek az állandó elektromos áramban rejlő határtalan lehetőségek. 1808-ban meg is építette a világ leghatalmasabb akkumulátorát, amely az intézet alagsorában egy teljes szobányi helyet foglalt el. Ebben a készülékben több mint 800 volta oszlop helyezkedett el, amelyeket egymáshoz kapcsoltak. Az ember szinte most is érzi az orrában a savas, kénes kipárolgásokat. Ebben a sötét szobában, melyet évszázados világítóeszközök, gyertyák és olajmécsesek világítottak be, Davy végül rákötötte a hatalmas akkumulátorát két szénszál végére, majd egymáshoz közelítette azok hegyét. A szobányi akkumulátorból áradó elektromosság átugrotta ezt a rövid távolságot, és állandóan megmaradó, vakító fényű szikraívet húzott. A sötétségbe így hasított bele a fénysugár világa. Davy ívfénye volt az a lépés, amely valóban lezárt egy korszakot, és utat nyitott a mi korunk, a modern kor, az elektromosság korszaka előtt. A történetnek azonban volt még egy rettenetes, rémisztő mellékszála is. Galvani unokaöccse, bizonyos Giovanni Eldini 1805-ben Londonba utazott, és egy rettenetes kísérletbe kezdett bele. Egy George Forster nevű elítélt bűnözőt éppen akkor akasztottak fel a Newgate börtönben, és azt követően, hogy testét levágták a bitófáról, átszállították abba a laboratóriumba, ahol Eldini rögtön bele is fogott kísérteties munkájába. Eldini egy voltaoszlop segítségével áramot bocsátott a bűnöző holttestébe. Majd ezt követően egy elektromos vezetőt helyezett a holttest végbélnyílásába, egy másikat pedig a gerincoszlop csúcsára. Forster merev holtteste ebben a pillanatban felült, gerince pedig szinte karikába görbült és hajladozott. Egy pillanatra úgy tűnt, mintha sikerült volna feltámasztani a halottat. Olybá tűnt, hogy az elektromosság ereje képes előidézni a feltámadást. Mindez pedig igen mély benyomást tett egy szárnyait bontogató fiatal írónőre, Mary Shelleyre. Mary Shelley itt, ezen a helyen írta meg a történelem egyik legátütőbb erejű és leginkább lebilincselő regényét. A Frankenstein, amely a Komoi tó partján született írás, egy olyan tudósról, egy galván kutatóról szól, akit nyilván Eldiniről mintázott meg, és aki egy szörnyeteget kelt életre az elektromos áram segítségével. Akárcsak Davy ívlámpája, ez a könyv is az új idők beköszöntét jelképezte. A csodák és a romantikus ábrándok korának lezárultát, és az észérvek, az iparosodás és a tudományos igazságok korának eljövetelét.